egyszerű telefontok DIY, amihez mindössze kell egy csillámtetoválás szett. Más nem is annyira szükséges. Viszont hogyha megvan, akkor az az első lépés, hogy kiválasszunk egy nekünk tetsző matricát. Azután kell hozzá egy rajzlap, a tetoválás, egy csillámpor és egy ecset, a csillámtetoválás ragasztó. Ezek után fogjuk a csillámtetoválást, lebontogatjuk, majd ráhelyezzük a papírra. Majd a csillámtetoválás ragasztóval rákenünk annyit a matricára, amennyi szükséges. Ha ezzel meg vagyunk, következik a csillámpor. Csak rakjunk az ecsetre egy kis csillámport, és kenjük fel az összeset a matricára, de vigyázzunk, hogy ne maradjon egy fehér rész se. Mindent borítson be a csillámpor. Ha ezzel is megoldnánk, akkor vegyük le a sablont, és már készen is van a csillámtetoválásunk. Ezután vegyünk egy pamacsos ecsetet. Ezzel fogjuk eltávolítani a felesleges csillámport a tetoválás körül. Ha nincsen ilyen ecsetünk, akkor megteszi egy sima ecset is. Ha az összes felesleges csillámport eltávolítottuk, akkor jöhet az olló. Az ollóval pedig ki fogjuk vágni a csillámtetoválást, de úgy, hogy nem maradjon egyetlen egy papír se a csillámtetoválás körül. Majd jöhet az átlátszó telefontok. Majd jöhet az átlátszó telefontok. És legvégül fogjuk meg a csillámtetoválást, és rakjuk bele a telefontokba. És már kész is vagyunk. Köszönöm, hogy megnézted a videót.